Tisztelt honfitársaim! Kultúránk rendkívül ősi, több mint 1000 évre tudjuk visszavezetni. Ebből a páratlanul gazdag, sokrétű, sajátos életszemléletet magába foglaló kultúrából egy egészen különleges, semmi máshoz nem hasonlítható kultúrkör jött létre, amely tökéletesen kifejezi a többi néptől jól elkülönülő magyar identitást, hagyományokat és művészeteket. A magyarság identitásának mindig is meghatározó élménye volt keleti származásunk, az ehhez kapcsolódó ősi hagyományaink, sajátos életszemléletünk. A középkori krónikák és források egybehangzóan írtak a magyarság keleti származásáról, a hunokkal való rokonságról, a közös eredetről. Egyik legrégebbi írott forrásunk, a képes krónika azzal kezdődik, hogy leírja a páratlanul gazdag hun-magyar mondavilágot, a két nép közös eredetét. Ebben a páratlanul gazdag és részletes történelmi hagyományban tölt be különleges szerepet Csaba Királyfi, aki kapocs a magyarok és a székelyek között. A most bemutatásra kerülő rock operában az ő legendája elevenedik meg. Az alkotók olyan kulturális élményt kínálnak az önök számára, amely mind látványában, mind tartalmában méltó a Királyfi emlékéhez. Hölgyeim és uraim, kívánom mindnyájuknak, hogy katartikus művészeti élményben felhőtlen szórakozásba legyen részük, az előadás végeztével pedig lélekben gazdagabban térjenek haza. Köszönöm szépen a figyelmüket!
Noé, Jáfet, Hám, Kus. Kus nemzette Nimródot, Nimród fia Hunor, majd Bor, Dáma, Keleg, Keve, Keár, Bellér, Rádár, Otmár, Farkas, Bondosár, Buken, Csanád, Rudli, Melcór, Mike, Hompur, Kölcse, Levente, Lehel, Zámi, Zámbor, Bólu, Búcsú, Zoltán, Zerint, Kadocsa, Opos, Etej, Szemej, Turda, Turda fia Bendegúz, Bendegúz fia Attila, Attila fia Csaba. Székely,